Annyira hülye voltam. És annyira idegesít, hogyha lehetősége lett volna kijátszani ezt a lapot, miért nem tette? Ciao, Kori! Mondjad, mi a pálya? Geri, találkozzunk a szokásos helyen minél hamarabb. Okés. Ciao. Ciao. Nem említetted, hogy hozzak-e paklit, de gondoltam biztosan, hogy biztos. Nagyon is jól tetted. De előtte lenne egy kérdésem. Furcsa vagy. Ugye nem megint? Nem. Ez most a saját lelkiismeretemen alapul. Amikor a legutóbb párbajoztunk, miért nem használtad ki azt a csapdát? Nos, nem mintha azt kijátszva több esélyem lett volna, de egyébként nagyon is jól tudod erre a választ. Igen. Akkoriban még nagyon magad alatt voltál, és a temetőben is azt mondtad, hogy oda akarsz kerülni, ahol a papád van. De akkor sem értem. Honnan tudtad, hogy a párbaj vesztese tényleg meg fog halni? Azt hiszed, nem tanultam én már eleget ezekből a dual disk fajta vírusokból, hisz többet is én magam semlegesítettem, még annak idején. Kicsi alábecsültelek. De gratián még jobban. Igen, viszont arra nem számítottam, hogy neki éppenséggel van ilyen veszélyes fegyvere. Mindegy is, a lényeg, hogy már megszűnt ez az egész. Amire szeretnének kérni, hogy párbajozz ellenem, teljes erőbedobással. De amúgy most mitől lettél ennyire elszánt? Nem fogok megnyugodni, amíg az a tudat van bennem, hogy úgy győztelek le, hogy nem adtál vele mindent. Pótoljuk be, ami onnan hiányzott. Ebben a párbajban nem fog meghalni senki. Kíváncsi vagyok, hogy milyen szinten állunk ennyi kaland után. Hát, benne vagyok. Akkor gyerünk. Párbaj! Párbaj! Én kezdek! Mivel nem irányítok szörnyet, speciálisan megidézem Junk Forwardot. Majd normál idézem Junk Encore. A két szörnyet összehangolom! Szinkróidézés! Jelenj meg! Junk Speeder! Használom Junk Speeder képességét, és a pakliból speciálisan megidézek egy drill szinkront. Most őt összehangolom Junk Speederrel! Szinkróidézés! Jelenj meg lelkem tisztasága! Stardust Dragon! Szetelek egy lapot, és te jössz. Mindig sikerül kikombóznod a Stardust Dragonodat. Most ide, hogy megmutassam a legerősebb mezőmet úgy, hogy a kezemben nincs is itt a Cyber Dragon. Na, pedig reméltem, hogy egy specidézéssel indítasz. Normál idézek egy Cyber Dragon Core. Effektjével kezembe veszek egy Cyber F Systemet. Majd aktiválom a Machine Duplication, és megidézek két Cyber Dragon. Az egyik Cyber Dragon és a Core-t felhasználom link anyagként, és a temetőbe küldöm. Link idézés! Jelenj meg! Cyber Dragon Siege! Már megint ez az új metódus. Egyébként honnan szerezted azt a lapot? Mivel az apám cége fejlesztette ki a metódust, nem volt nehéz szerezni belőle.
Azt nem is tudtam. Ki hitte volna, hogy ti ilyen dolgokban mesterkedtek, miközben én játékon kívül vagyok? Hát, valakinek életben kellett tartani a játékot. Aktiválom a CyberRef szisztemet, megidézzek a temetőből egy Cyberdragot. Majd 2 Cyberdragont összefordítom. Felsőbbrendű idézés. Jelenj meg Cyberdragon Nova. Aktiválom az effektjét, levonok alul egy anyagot, és visszahozok egy Cyberdragot a temetőből a mezőre. Felsőbbrendű váltás, jelenj meg! Cyberdragon Infinity. Sieger képességei nincsenek pontosan kifejlesztve. Annyit tudok róla, hogy ha ő csatázik, akkor nem sérülünk sebzést. Úgyhogy felhasználom link anyagként a másik Cyberdragonommal. Link idézés! Jelenj meg! Decode Talker Extended! Hogy mi? Mégis mennyi ilyen Linklane létezik? Egyre több. De nem mondd nekem, hogy a Junk Speedered mellé nem vettél fel egyet sem. Miért nem használod őket? Az új Fire rendszer miatt nem fogsz tudni hiperszinkroidézni. Én nem vagyok megelégedve ezzel a metódussal. Persze, most már nincs beleszólásom abba, hogy mik történjenek a dimenzióban. De az egyetlen, amit biztosan tehetek, hogy bebizonyítsam, hogy enélkül a metódus nélkül is lehetünk szörnyen erősek. Hát, te tudod. Pedig a 12-es szinkronlényekkel sokkal menőbb voltál. Aktiválom Infinity effektjét, maga alá csatolja a Stardust Dragonodat, és így védtelen maradtál. A 2 szörnyemmel megtámadnak direktben. Állj! Battle Fader! Francba, nem baj, te jössz. Én jövök! Aktiválom a tuningot! Állj! Infinity képességével megállom! Akkor aktiválom a Card of Consonance-ot. Kidobom az utolsó lapomat, ami egy Debris Dragon, de így húzhatok 2-t. Használom a temetőből Junk Encore képességét. Kidobom Global Blabot, és így speciálisan visszahívom Junk Forwardot. Használom Global Blab képességét a temetőből, ledobom a pakli felső lapját, ami egy Clibolt Hedgehog volt, és így speciálisan visszajön a térfélre. Mivel ő egy tuner, Clibolt Hedgehog is lejöhet speciálisan a térfélre. És most Blabot és Battle Fadert összehangolom egy formula szinkronra. Formula képességével húzok egy lapot. Mire készülsz? Aktiválom a lefordított lapomat. The Scanding Lastar. Micsoda? Ezt még nem is láttam. Speciálisan visszahívom Junk Speeder a temetőből. Viszont a képességei és a támadópontjai nem élnek tovább. És most figyelj! Mivel még nem volt normál, így megidézem Tuningamon! Használom az ő képességét, és így Junk Forward egy tuner lényként szerepel tovább. Hogy mi? Várjunk csak! Az Ecstasy zónájában ott van a formula. Ezt ezzel teljesen le is foglalta. A Speedert a temetőről hozta vissza, így az mehetett a formula alá. Sima szörnyzónába. Hibázott volna? Kell neki még egy 5-ös szinkróni. Mégis hova? Clibolt Hedgehogot és Junk Forwardot összehangolom! Szinkroidézés. Jelenj meg! TG Hyper Librarian! Na ne, mégis honnan tudtad? Nem is használsz linklapokat, és ennyire figyelmesen belemertél vágni egy kombóba? Mint mondtam, attól, hogy hónapokat kihagytam, nem lettem rosszabb párbajozó, sőt, úgy érzem, ismét a régi hiperformámat hozom. A 3 szinkrószörnyet a térfelemen. Összehangolom! Hiper szinkroidézés. Jelenj meg! Shooting Quasar Dragon! Hihetetlen. A lelke ugyan elposzult, de még így sima párbajszörnyként is félelmetes. De ahhoz épp elég most, hogy megnyerjem vele a párbajt. Mivel van egy szinkrószörnyem, aktiválom az utolsó lapomat. Synchro Blast Wave. Így elpusztíthatom Cyber Dragon Infinity-t.
Shooting Quasar Dragon! Mutassuk meg ennek a Linklane-nek, hogy mi a véleményünk erről a metódusról! És most jöjjön a ráadás. Quasar, büntesd meg Coryt, amért bedölt Gradián hülyeségeinek. Támadj még egyszer. Sajnálom, Gary, de úgy érzem, hogy már eleget bűnhődtem. Ezt a támadást most visszautasítom. Szép volt. Te jössz. Lássuk csak. Üres a mező. Gary térfén ott van a Quasar. Viszont ennek a lépésnek a kockázata az volt, hogy ott egy végtelen 400 támadópontú lénye. Azt kell valahogy addig támadnom, amíg el nem fogy az életpontja. De a Quasar képes megállni valamit. Na, ez így nehéz lesz. Húzok! Ez talán jó lesz. Normálban megidézem Proto Cyber Dragon. Ő a mezőn Cyber Dragon lesz. Majd elküldöm a te Shooting Quasarodat az extra zónából, és őt, hogy megidézzem kontaktfúzióval. Kimer a te? Meg a Fleet Dragon. Átkozott. Mivel Quasar elhagyta a mezőt, így kapok egy Shooting Star Dragon. Nincs több lap a kezedben. És van egy védtelen szörnyed a pályán. Bármennyi és király volt az a kombó a Quasarral, ezt a párbajt én nyerem meg. Francba. Mire készülsz? Aktiválom. A Psychic Firebolt. Mi? Ez meg mégis honnan? Megaflit támadópontja levonódik az életpontomból. De így az megduplázódik. Mivel ez így nem elég, kijátszom a Limited Remove-val. És így a Megaflit Dragonom támadó ereje 9600 lesz. A rohadt életbe kijátszotta a Shooting Start is, mert vele csak pusztító képességet tudtam volna megállni. Ezt a rohadt kontaktfúzióját mindig elfelejtem. Köszönöm, hogy teljes szívedből játszottál ellenem. Megaflit Dragon. Támad meg Tunergamot és üsd ki Garyt. Legközelebb figyelek erre a kockázatra. Szép volt. A fenébe! Ki hitte volna, hogy azt a kis gyengeséget fogod kihasználni a mezőmön? Hihetetlen képességeid vannak. Azért te is megleptél. Ki gondolta, hogy az ellenfél linkmutatóit kihasználod a saját előnyödre? Az az érdekes, hogy amióta teljes lett ez a Cyberpaklid, tulajdonképpen csak egyszer sikerült legyőznelek téged, amikor észhez térítettelek Juráéktól. Azóta konkrétan csak az egyik alter egómnak sikerült kijátszani téged, ha jól emlékszem. Bevallom őszintén, nem igazán fogadom el a vereséget. Viszont amire kíváncsi voltam, arra választ kaptam. Azt tudd, hogy nagyon is felnézek rád, mert hihetetlen párbajozó vagy. De lépést kell tartanom veled, hogy méltó társadnak érezhessem magam. Emiatt nem kell aggódnod. Te mindig is méltó társam voltál. És ahhoz képest, hogy én vezettelek bele ebbe az egészbe, a tanítvány felülmúlta a mesterét. Ezt jó hallani. Viszont még egy kérdés, mielőtt búcsúzunk. Szereztél magadnak linklapokat, vagy sem? Én nélkülük is boldogulok. De nem tagadtad, túl jól kiismerted őket. Egyszer úgyis kénytelen leszel használni.